A mai videóban rengeteg kóstolás lesz, és 2 hét étkei. Ha van kedvetek, tartsatok velem! Hát szép jó reggelt kívánok mindenkinek, kívánunk csokoládéval. A mai reggelim, amivel indítom ezt a részt, az az előző részben láthatott vacsora. Senki nem evett belőle, mert a giroszt tettük meg végül, meg a paprikás csirkét. Úgyhogy 2 raktam Marcinak reggelire, 2 nekem, ez ilyen leveles tésztás pizza. Lesz hozzá egy kis tea, lesz hozzá egy kis ketchup, ebédre maradt még tojásleves, mini adag, illetve egy kis főtt makaróni tészta, úgyhogy van még paradicsomos feltét a pizzáról, egy ilyen kis tárolóba elrakó, ami megmaradt szósz, úgyhogy ma ugyanazok lesznek a kaják, amiket tegnap láttatok, de már nem akartam az előző részhez rakni, mert 15-e van, és 15-én mindig új részt kezdek, úgyhogy ez van, de majd jövök vissza az ebédfotókkal. Akkor mutatom is a mai ebédet, ami tegnapi tojásleves, és aztán megmutatom még, hogy maradt egy kis tészta, és abból mit készítek. Megmaradt tészta ugye a paprikás csirkéről, még így is van. Itt van a pizza szósz, ezt ráöntöm, rakok még rá egy kis sajtot, és kész a második. Na, volt még egy szelet sertéstarjám, és akkor megy rá egy kis olívaolaj, dísznek bazsalikomlevél. Imádom ezeket az egyszerű kajákat, és akkor jöhet rá a sajt. Hát kell ennél több? Nem. Kóstoljunk! Összekeverjük, hogy mindenhol legyen paradicsomszósz. Hát gyerekek, ez annyira egyszerű étel, de annyira finom. Azt nem mondom, hogy laktató, de hát még ott a délután lehet csipegetni. Szoktam is. Egy kis raffaello, egy kis chips. Na, itt is vagyok a kóstolással, bár ugye erről van videóm is, de én imádom, mikor valaki tésztát eszik, annyira jó feelingje van. Hát ez szuper. Kb. Ez így 5 perc nekem ez a tányér, mert a tésztát azt nagyon hamar megeszem, nem tudom, ti hogy vagytok vele. Jót tett neki ez a kis húsi is, de anélkül is isteni. Vacsorára én egy ilyen kiflis szendvicset ettem széthajtva, volt még egy kis maradék 1000 sziget öntett, sonka és sok zöldség. Itt pedig már mutatom, hogy készül a reggelim. Jó reggelt, sziasztok! Egy picit felturbozva a szendvics, ilyen borcív, ilyen sózott margarinon lepirítottam, és akkor ment rá sajt, szalámi, zöldségek és majonéz, van még tea, ma főzés, túrós csusza lesz. Na, egy kis gyors leves, mielőtt nekiállok főzni a másodikat, mert baromi éhes vagyok, Aldi tasakos csirkekrémleves. Na, tegnap vettem ezt a füstölt császárszalonnát, egyszerűen imádom mindenbe, szendvicsbe, pizzára, mindenhova, úgyhogy ezt fel fogom szépen kockázni, lepirítom, és ez lesz a túros csúszában most a szalonnánk. Na, egy jénaiba raktam, egybe fogom rakni, tehát egy csomag tészta, egy csomag szalonna, ez most megy rá. Ezt jól összekeverjük, hogy jusson mindenhova, és akkor én rá szoktam már rakni a túrót is, meg a tejfölt is, és aki akar, még majd rak rá magának. Ráment egy egész túró. Amúgy, hogyha kiszámoljátok, 400 volt a tészta, 550 a szalonna, 1050, a túró az ingyen volt, de amúgy nem tudom, pár száz forint. Tehát 1500 forintból jön ki egy túrós csusza. Hát ez nem tudom hány személyes, szerintem 2 felnőtt jól lakik ezzel a kajával, biztos vagyok benne, de inkább 3. Na, összekevertem, és akkor megy rá a tejföl. Tegnap is tészta volt, ma is, de én imádom a tésztát. Egyrésztről azért, mert imádom, a másik pedig, hogy szerintem nagyon könnyen és gyorsan elkészül, úgyhogy el is készült ez az ebéd vacsora. Mit szólnátok egy kis szaftos csusza kóstoláshoz? Na, szedjünk akkor egy kis tésztát. Így. Ez az ebéd vacsora. Mindjárt el is mondom, hogy miért ez lesz a vacsora. Hát még én szedek egy kicsit a biztos, ami biztos, és berakom mikróba, mert ugye ez elhűlt a tejföltől, és akkor én most külön tejfölt nem is rakok már rá, úgyhogy mindjárt kóstolunk. Na, itt is van az étek, mindjárt meg is kóstoljuk. Kicsit széttúrom,
és akkor lehet enni. Nem biztos, hogy ezzel jól lakok, majd meglátom. Egyébként bevásárolni volt, lisztvásárláson voltam a Tesco-ba, és nem tudom, ti hogy vagytok vele, de én mikor elmegyek egy boltba, olyan éhesen jövök haza, hogy fú, azt nem is mondom. Tehát az illatok, az ízek. Na jó nagyot nyeltem, na kóstoljuk meg. Csóttam. Gyerekkoromban nem szerettem a túrós csuszát. Most ugye megkérdeztem a gyerekeket, hogy túrós csuszát szeretitek, mondta Marci, hogy igen, Vivike azt mondta, hogy ő nem tudja, mi az. Nyilván amúgy Vivike sok ételnek nincs tisztában a nevével, hogy mit eszik. Ez marad este, ha hazajövünk, mert hogy ma van az utolsó óvisuli, ez egy ilyen iskola KED meghozó, hát havonta egy ilyen alkalomban, ez az utolsó. Ilyen leendőbeli elsősök megcsinálják, és ma lehet kiválasztani, hogy melyik tanítónénit szeretnénk, mert hogy még választani is lehet, aki végigjárta. Úgyhogy 4:30-től van, 6 után jövünk haza, éhesek lesznek már, mint Vivike, úgyhogy itt lesz a túrós csusza. Nagyon finom lett, szerintem elég lesz. Ha ma nem fogyna el, akkor holnap is ez az ebéd. Vacsorára a gyerekeknek túrós csusza volt, nekünk pedig ilyen meleg szendvics az airfryerben. Jó reggelt, sziasztok! A mai reggelim. Tegnap vásároltam a Tesco-ba ezt a tejfölös sonkást, az egyik kedvenc Fornetti termékem, ami XXL-es, és így néz ki. Megmikróztam, baromi meleg, és most kivételesen egy pohár baraclé, mert ezen éve nem ittam ilyen rostost, úgyhogy hát ebéd nem tudom mi lesz, maradt még egy kis túrós csusza, majd jövök vissza. Sziasztok! Készítettem egy kis savanyú krumplilevest, egy jó nagy bödönnel, holnap isra is ez lesz, holnap párom Szabin van itthon, és akkor ez lesz most a túrós csusza elé. Na, el is készült, mai ebéd savanyú krumplileves, húsmentes, jó étvágyat! Na, sziasztok! Délután van, ma előkészülök a holnapi ebédhez, ami egyben ma vacsora is lesz. Ma szerintem mi nem eszünk belőle, csak Marci. Rakott karfiol, fél kiló darált hús, elmegy a hangom. Egy fél kilós karfiol alul és középen rizs. Hát a tetejére már nem jutott karfiol, megy rá tejföl, berakom sütni, és holnap is bőven marad belőle ebédre. Végül naturjoghurt került rá, mert nem volt annyi tejfölön. Estére Marci evett már a rakott karfiolból, mi pedig más tettünk, mindjárt mondom is, hogy mit, mert már én se tudom, úgyhogy másnapra ez lesz majd az ebéd. Ja, a szokásos felvágottak, margarin, csináltam egy kis idézőjelesen szirusalátát, ahogy szoktam, és akkor készül a vacsi. Csak így némán tátokba köszönök nektek, hogy sziasztok, mert háttérben ment a zene, párom itthon volt, úgyhogy rakott káposzta maradt, illetve savanyú krumpli leves, ez volt az ebédünk, és azt hiszem ez pont az a nap volt, amikor a Temus videót vettem föl nektek, már így a ruhámból ítélve. Sziasztok! Április 18 van, hú, de süt a nap, jön már vissza jó idő. Csütörtök este 6 elugrottam a pékségbe, mutatom, hogy miket vettem. 3000 forint, egy kis tangli, Vivikének estére, egy kis csokis croissant neki reggelire, nekem reggelire egy vajas pogács, ez 110 forint, és akkor jött még Marcinak holnap suliba egy kicsi pizzaszelet, és vacsira 3 ilyen nagy pizza, az egyik szalámis, és 2 ilyen isteni jó illatú most sültek, ilyen tejfölös alapú sonkás és zöldséggel, úgyhogy majd mutatom bent a vacsit. Egy ilyen pizzaszelet 650 forint, de hát ha ezt megeszitek, akkor biztos, hogy jól laktok, hiszen nagyon vastag a tésztája és rengeteg feltét van rajta. Jó reggelt, sziasztok! Reggel, amikor felkeltem 6-kor, gondoltam, hogy elég lesz ma, mire visszajövök egy vajaspogi naturjoghurttal, de így 8 órakor már 2 óra elteltével azt érzem, hogy nagyon éhes vagyok, nem fogok vele jól lakni, úgyhogy még odavágtam, volt egy ilyen szelet, ez a
pikok, ami egyébként ajándék volt 65 000 forint felett a Lidlben. Sajt, paprika, uborka, ebéd ugyanaz, ami tegnap, azaz van még savanyú krumplileves és rakott karfiol. Ja, ezt egyébként tegnap vettem a Pékségbe 120 forint vajas pogácsa, tehát egy ilyen édesebb pogácsa. Sziasztok! Reggel olyan jól laktam azzal a fullos reggelivel, hogy hát 4:45 van, most fogok ebédelni, annyira nem vagyok éhes, még van savanyú krumplileves, ez az utolsó napja, és hát 3 napja esszük ezt a rakott karfiolt, és úgy, hogy most ugye még szedtem is belőle, tehát még majdnem a fél tepsi volt. Hát ezt nem tudom, mit csináljak, szerintem le fogom fagyasztani ezt az agyagot, jó lesz ilyen mencsvárnak, úgyhogy a mai ebéd is ugyanaz, ami a tegnapi, meg a tegnap előtti, úgyhogy ennyi. Este pedig pizzasütés lett volna, elmaradt, holnapra napolom. Szedtem a levesből, és még 2 ilyen nagy tányér van, úgyhogy nagyon-nagyon sok volt már most, amit főztem belőle, úgyhogy ez az utolsó nap, hogy eszem. Sziasztok mindenkinek! Nem soká 6 óra van, péntek van, ma elmarad a pizzasütés, de itt vagyunk a pizzázóba, viszünk egy kis giroszt, illetve 2 herkentyű burger menüt, és beszélgettem a tulajdonos sráccal, adott egy pár jó tippet a holnapi pizzasütéshez, úgyhogy most egy picit másképp fogom csinálni, ahogy szoktam. Megyek haza, és mutatom, hogy mit vettünk, mert itt van Vivike is mögöttem. A gyerekek ketten ettek egy gyroszszálat, 1000 sziket öntettem, mi meg egy ilyen herkentyű burger menüt, ez ilyen gyerekmenü, úgyhogy bőven-bőven elég volt, a sült krumplit meg se bírtam enni, ketten ettünk egy kis csomag sült krumplit párommal. Ahogy láthatjátok, elég korán van, és már kell a pizza tészta. Előbb gondoltam, ezt megcsinálom, aztán leülök reggelizni. A tegnapról megmaradt hamburgerem, sült krumpli, mert ugye nem bírtam megenni, úgyhogy ezt tettem még pereccel, illetve öntettel, meg zöldségekkel. A mai ebéd tarja lesz, amit előző nap este már bepácoltam, sóbors, fűszerpaprika és fokhagymával. Sziasztok mindenkinek! Tegnap előre bepácoltam a tarját, nem fog beleférni a tepsibe, úgyhogy a mai ebéd ez lesz, és akkor ez meg marad itt, ez pedig a holnap lesz, szintén így 4-5 szelet hús van benne, úgyhogy ezt megsütöm, és majd jövök vissza. Elkészült a mai ebéd, próbálok arra figyelni, hogy egy étel egy hónapba, amilyen főtétel, és én készítek, ne ismétlődjön minden hétvégén, hanem inkább 4 hetente, úgyhogy köménymagleves régen volt. Ez volt a leves, pirított kenyérkockákkal, a gyerekeknek, majdnem azt mondtam, hogy a leveseknek, a gyerekeknek pedig bogyókával, és akkor itt van ugye a 4 szelet tarja, amit jól megsütöttem, fólia alatt, aztán fólia nélkül, ehhez pedig csináltam, ha jól emlékszem, rist, és akkor volt hozzá még igen, noszlopi savanyúság volt hozzá. Közben pedig délután lett, itt van a reggel elkészített tészta, én itt már láttam, hogy ez így elég másabb állagú, mint szokott lenni, sokkal tömörebb, úgyhogy ezeket fogom kigombócozni, hiszen este pizzát fogok sütni. Ugye ez most a pizza alapján készült, tehát nem a megszokott recept. Már most elmondom nektek, hogy nekem ez így annyira nem jött be, finom volt, de nem az a klasszikus, amit szoktam készíteni, úgyhogy maradok annál, amit szoktam készíteni, annál az arányoknál, itt elő van készítve minden, fel van vágva ugye a mozzarella, vagyis tépkedve, mostanában tépkedni szoktam, aldis feltétek, saját bazsalikom, és ugye a paradicsom szósz, és akkor így megmutatom nektek, hogy hogy szoktam, mindig fejjel lefele rakom bele ugye ebbe a réteslisztbe, igen, aztán próbálok egy ilyen kis gombócot alakítani, és kinyomkodni belőle a levegőt. Ezt nagyon sokat kell gyakorolnom, mert nem olyan, amit szeretnék, úgyhogy igen, van még mit gyakorolnom, illetve mondom, ez a tészta most egy picit olyan, nem volt olyan könnyen nyújtható, mint amilyen szokott lenni, olyan lágy. Ugye jön ez a csapkodós rész is, amiben én nagyon béna vagyok, úgyhogy a magam módja szerint így szoktam formázni, és kinyújtani egy 32-es méretű pizzára, aztán ugye alóla kiszoktam sepperni a lisztet. Itt van az előre elkészített paradicsomszósz, amibe került friss bazsalikom és tengeri só. Ezt ugye körkörös mozdulatokkal szoktam rárakni, és akkor erre szokott jönni a mozzarella,
a bazsalikom és egyéb feltétek, ez esetben szalámi, majd szépen ráhúzom majd az enyhén lisztezett lapátra. Mondjuk én most ezt nem is liszteztem be, mert mondom, eléggé tömörnek éreztem a tésztát, és gondoltam, hogy nem fog rátapadni. Ugye a sütő már 30 perce melegszik. Múltkor valaki kérdezte, mennyi áramot fogyaszt, kiszámoltam, nagyjából mire megsül 4 pizza 100 forintra jön ki ez az áramfogyasztás, úgyhogy teljesen jó. Miért előnyösebb, mint egy sima sütőben? Ugye majdnem eléri a 400 fokot is, nem melegszik be a konyha, nem kell forgatni, hiszen egyenletes benne a fűtőszál, úgyhogy 4 perc után, ahogy látjátok, stopperrel mérem, akkor kiveszem, visszazárom, hogy visszamelegedjen, és egy picit olívaolajjal szoktam befújni, és tadám, lehet enni, tálalni, vágni, mindig ollóval szoktam elvágni, mert így akkor nem nyomódik le a levegő a szélében, és így tudom én is tesztelni, hogy mennyire lett ilyen levegős. De ez most nem lett olyan jó, de egyébként ízre finom volt, csak tudjátok, hogyha már elérünk egy olyan szintet, amivel már meg vagyunk elégedve, és utána nem azt kapjuk, akkor most ez egy pici csalódás volt, de természetesen elfogyott minden, még úgy is, hogy másnap ettük, mert Marci nem volt itthon, ugye ez hétvége volt, ment biciklizni, Vivike pedig ő szerintem nem is evett belőle. Ő valahogy hadilábon áll a pizzákkal, elkészült mind a 4 pizza, mindegyik szinte ugyanaz volt a feltét, valamelyiken volt paradicsom is, és valamelyiken meg nem. Hát ezeket szeretjük, és akkor látjátok, hogy ilyenek lettek. Hát nem dobtam tőle hátast, másnap reggel ugyanezeket ettük, mutatom nektek, hogy bőven maradt, úgyhogy ez volt a reggelink, és már jövök is csinálni az ebédet, ugye tegnapról még maradt 4-5 szelet hús, ezt fogom csíkokra vágni, és lesütni egy ilyen fokhagymás, majorannás edénykébe raktam, és akkor maradékul ugye paradicsom, mutti szószt felhasználom, szóval brassóit készítek, a borsót már megfőztem, hozzáadom a húsihoz, és akkor airfryerbe sült a krumpli, elé készítettem egy kis tarhonyalevest, kis petrezselymesen, krumplit most ugye nem raktam bele, nem is mindig szoktam, meg ugye a másodikban van krumpli. Hát én azt gondoltam, hogy a gyerekek ezt nem szeretik, de hogy imádták, úgyhogy hát egy fél éve még nem ették. Most változott az ízlésük, úgyhogy nagyon-nagyon nagy sikere volt. Szép jó reggelt, sziasztok! Ma hétfő reggel van. A reggelim, amit találtam a kenyértartóban, Vivikének a hétvégi perece, megvajaztam, egy kis szalámi, egy kis sajt, egy kis paprika, egy kis paradicsom, meg ez az innivaló, mert senki nem issza. Jó, ez még 4. hó 24. Húha, igen. Úgyhogy ez a mai reggeli, majd az ebédet mutatom, ami amúgy tegnapi. Sziasztok! Kicsit elhúzódott a délelőtt, mindjárt dél van, úgyhogy a mai ebéd tarhonyaleves, rakom be, beraktam a mikróba, melegítem, és akkor mutatom. Szóval tarhonyaleves, nem tudom mennyi, egy kis mini adag, de elég lesz. Szóval előállt a második, ez még szombatról 1 szelet hús és rizs. Tegnap, ami volt még brassói, a gyerekek megették. Nagyon-nagyon íz lett neki, még azt tettek vacsira, meg még volt pizza is, mi pedig összenyomít, de szerintem nem fotóztam, mert filmeztünk este. Szegény gazdagok, azt néztük, ilyen kis családi film, Tucsiék, már láttuk, csak még Vivike nem, úgyhogy, na. Hékász, mi folyik itt? Hol vagy? Kukucs! Szia! Úgyhogy ez anya másodikja, tarja, egy pici rizs, még van, uborka, úgyhogy ez így pont jól jött ki, hogy nem kellett ma főzni. Ovi iskola után csináltam egy hamis túrógombócot, és felraktam főni bolonyait estére, úgyhogy a gyerekek ezekből ettek, de én már így utólag meg nem mondom, hogy ki mit. Mi pedig pizzás csigát tettünk, vagyis legalábbis én, zöldségekkel, teával, sajttal és egy natur joghurttal. Másnap reggel egy ilyen kis joghurtos italt ittam, mielőtt elvittem a gyerekeket oviba, és mikor hazajöttem, akkor álltam le neki reggelizni úgy, ahogy szoktam. Jó reggelt! Na, sziasztok! Másfél órával később vagyunk, reggel ittam egy ilyen joghurtos italt, mert holnap lejár, úgyhogy ma megittam, Vivike nem itta, ez pedig egy ilyen megmentett Aldis bolonya és 6 szög, ha jól emlékszem. Ez a reggelim, és ma főzök. Szerintem
kaprus jutúrós nokedlit, mert vettem tegnap az Aldiban jutúrót, és ugye az le volt akciózva, valószínűleg le fog járni. Úgyhogy inkább abból próbálok előbb főzni. Estére gyrosz lesz, de van még egy nagyon mini-mini bolonyai, illetve egy túrógombócot evett csak Véke, úgyhogy az is ott van még, úgyhogy van mit tenni bőven. Megreggelizek, aztán megyek dolgomra irány Debrecen, úgyhogy majd jövök vissza az ebéddel. Nekem nagyon összepasszol a pizzás dolog a joghurttal, de most nem joghurt lesz, mert este is azt tettem, hanem most csak én rakok rá egy kis ketchupot, nem szoktam amúgy péksütire, de most fogok, és akkor lehet is enni. Hát még 100 forintra se jött ki, úgyhogy bőven megérte. Sziasztok! Mai gyors ebéd, brokkoli krémleves az Aldiból, és majd jövök vissza a másodikból. Hát miért nem tetszett szólni, hogy kifutott a nokedli? A kutya füle neki szíven. A kifutott a nokedli, baba. Elkészült az ebéd, kapros jutúros nokedli. Mit szólnátok egy kis kóstihoz? 2 tojásból van, szárított kaporból és egy fél jutúróból. Nem tudom, hogy megeszem az egészet, de szerintem igen. Tudjátok, ami fogamra való, abból sokat eszek, ami kevésbé, abból nem, de szerintem ezzel mindenki így van. Na jó, akkor jöhet a kósti, majd még szedek, hogyha kérek. Jövök egy fotót. A fotó nem lett a legszebb, a nokedli sem, de kit érdekel, hasba megy egy helyre, a lényeg, hogy finom legyen, jöhet a kóstolás. Csoda szép időnk van, most már kezd kivirulni, mert egész hétre rossz időt mondott. Na nézzük akkor, szerintem nagyon sokszor megkóstoltam már ezt a fajta ételt, szóval nem hinném, hogy elrontottam, mert mindig jól sikerül. Csak sótlan. Hát ez kb. Egy ilyen 5 perc alatt be tudom nyomni. Nagyon-nagyon finom lett. Ha nem kóstoltátok, még nem készítettétek, mert mondjuk újak vagytok itt a csatornában, akkor ide vagy ide berakom a videót, mert még kb. Nem tudom hány évvel ezelőtt készítettem róla egy videót. Azt mondja, 100 forint a tojás, liszt, az ugye volt itthon, jutúró 350, elfelezem 175, 275 forintból megvan a másodikom, és a levesem ugye az kb. Ilyen 130-ba került, tehát a mai ebédem 400 forint. Most csak úgy kiszámoltam, amúgy nem szoktam mindig így számolgatni. Mit kapsz ma már 400 forintért? Egy péksütit se már. Igaz, hogy hús nincs benne, de este meg gyrosz lesz, úgyhogy majd jövök vissza a képekkel, meg a fotókkal, meg a videókkal. Hol volt, hol nem volt. Volt egyszer egy kapjas túrós nokedli, ami iszonyat finom volt, és megettem az összest. Mese vége! Vacsorára gyrosz fogok készíteni, de még mindig van túrógombóc is, meg még ugye a bolonyai, nem is dokumentáltam, úgyhogy igen, itt van sült krumpli, zöldségek, csináltam egy ilyen kapros öntetet, ja és igen, a gyerekek sült krumplival ették, mi pedig pitával, amit az Aldiba vettem, de ez borzasztó rossz volt, szétszakadt, száraz volt, úgyhogy többet nem veszek, maradunk a tortilljánál. Ella, hát szia, bent vagy? Ella. Vadóc, lány, vadóc, sacó a vadóc. Igaz, játszol? Most meg mosdatol. Kukuc, nézd csak, sacika megkarmolt. Sziasztok! Szép jó reggelt, sziasztok! A mai reggelim 4.24. Pizzás csiga, mencs megcsomag, airfryerben megmelegítve, és egy kis kaktuszszőr.
Tepsit kiolajoztam, krumpli, só, bors, fokhagyma, egy kis mini darált hús lepirítottam hagymán, és akkor zöld fűszerekkel ezt ráraktam a krumplira, majd paprika, paradicsom, egybesütöttem, és amikor megsült, akkor a tetejére raktam még a jutúró másik felét, ugye az egyik részéből a kapros jutúrós nokedli lett, ez pedig ment erre. Na, szedjünk is akkor. Háttérben a zsömle, vettem egy kis hamburger zsömlét, hát én szerintem ennek a felét most kiszedem. Holnapra meg a másik fele. Bent van csokoládé is, sünnyög, forog, jól leraggadtál, Hékás. Na, el is készült ez a, hát elég csúnya, de annál finomabb étel, úgyhogy kóstolunk. Estére pedig hamburger lesz. Igen, megsült krumpli. Na, itt is van a kis étek, és akkor nézzük is meg mondjuk egy ilyen kis jutúrós, darált húsos, ropogós krumpli, paradicsommal, és mi van még benne? Paprikával. De nagyot nyeltem, ma már nagyon éhes vagyok. Szokásos. De jó. Ettem már krumplit jutúróval, de nokedlivel a legjobb. Ez a kis darált hús az jól megpirkant, na se baj. Egyébként van még gyrosz, de Marci jön most nem soká majd haza. Ma itthon ebédel, mert rántott hal lesz az iskolába, de ha nem kell neki, akkor van még túrógombóc, sőt még egy mini bolonya is, úgyhogy nagyon-nagyon finom. Leves az ma nincs, majd holnap. Hát a jutúró az mindent feldob, az igazság. Amiben jutúró van, az nekem bármi legyen is, az finom, úgyhogy jövök vissza majd este a hambival. Aznap mindenki evett mindenből, Lidl hamburgerhús, Tesco-s hamburgerzsemle, zöldségek, sajt, illetve egy kis sült krumpli. Ez volt az én vacsim. Jó reggelt! A mai reggelim egy szokásos bolonyai spárna, a fagyasztóból le volt fagyasztva, kiolvasztottam, és egy kis szörp. Nagy nehezen rávettem magam egy kis vlog készítésére. A mai ebéd brokkoli krémleves, maradt még túrógombóc, van még ez a tepsis krumpli, tegnap este a gyerekek még ettek bolonyait, hamburgert is ettek, túrógombócot is, úgyhogy, de még így is van. 2 vagy nem is tudom mennyi, úgyhogy majd jövök vissza a másodikkal. Szóval tegnapi maradék, van még túrógombóc is bőven, úgyhogy nem főztem, eszem ami van. Jó étvágyat! Még van túrógombóc, a vlog miatt és egy borító miatt csináltam belőle egy ilyen alakzatot, hát nyúl vagy valami ilyesmi, úgyhogy ez a másodikom, hát nem második desszert. Úgy, hamis túrógombóc, amit nagyon-nagyon szeretünk. Már csak egy kis tejszínhab hiányzik rá, és akkor teljes a cukorbomba. De jó. Este Vivike megette még a maradék túrógombócot, nekünk pedig meleg szendvics volt az airfryerben. Sziasztok! Ma péntek van, és ismét a Munch csomagból leszek. Én imádom a péksütiket, szóval ez a mai reggeli, kivettem egyet, megmikróztam, pizzás csiga. Ma nincs ebéd, elfogyott tegnap minden, elfogyott a 4 túrógombóc, Vivike megette, szóval ma főzni kell, majd jövök vissza. A mai ebédem rántott sajt, amit egy live videóban készítettem el, zöldséges rizssel és majonézzel, úgyhogy mit szólnátok egy kis kóstoláshoz? A rántott sajtot én paníroztam, tehát ez ilyen itthoni sajt, és akkor van zöldséges rizs. A folyamatról nem készült videó, mert közben live-oztam a telefonommal, na nézzük. A zöldséges rizsben van bab, borsó, kukorica és répa, és isteni. Itt pedig a rántott sajt, ami nem folyt szét, mert dupla panírt kapott. Nézzétek, milyen jól néz ki. És megy bele a majonézbe, mert imádom a majonézt. Ma voltam bevásárolni, csak húsokat vettem meg joghurtot, úgyhogy holnap szombat nagy főzés, este pedig pizzasütés. Tegnap már az egyik napi vlogban láthattátok, hogy most egy ilyen 36 órás tésztát fogok sütni, már kint van a pultom, délután gombócozom, és este sütöm a kis piros ufomba, úgyhogy jövök vissza este a pizzákkal.
Szóval ez a pizza tészta, ez a szokásos recept alapján készült, csak annyi, hogy 36 órán át kelt, isteni finom volt, 4 pizza készült, aznap Marci nem vacsorázott itthon, mert nem itt evett, hanem a kis barátjánál, úgyhogy bőven maradt másnap reggelre is, szokásos feltétek, aldis mozzarella, amit most vettem először, ilyen le volt reszelve, isteni finom volt, és hát nagyon-nagyon finom lett a tészta is, légies, könnyű, olyan igazi nápolyi jellegű. Persze van még mit fejlődni, az egyik oldal egy picit megégett mondjuk pont ennek, de egyébként teljesen jó volt ez a hűtős kelesztés, úgyhogy ezt tettük vacsorára, illetve másnap reggelre is, mert mondom, rengeteg maradt, a sonkáson fordítva volt, ott a sajt ment a legtetejére, mondom, kipróbálom így is finom volt, úgyhogy ez volt a vacsoránk is, ez volt a másnap reggelink is. Itt láthatjátok, hogy ez volt a másnap reggelink, és mutatom a főzést. Pörköltöt fogok készíteni, sertéspörköltöt, lesz még egy ilyen kis, hát ez a gyors leveskocka, meg tészta, krumplifő, és akkor kitaláltam, hogy kipróbálom a muffin formát, amit vettem az airfryerhöz, és akkor csináltam egy ilyen kakaós alapot, ugye tojásfehérje felverve, meg a túró, hát ez a boci muffin, tudjátok, amiben túró van a közepén, úgyhogy ezt fogom kipróbálni. Nos, hát ez ugye a forma, nem fér bele egyszerre az összes, úgyhogy kétszerre fogom megsütni. Belekerült a közepébe a túró, egyébként erről a boci muffinról azt hiszem, hogy van is videóm. És akkor 21 perces programra raktam, a teteje nagyon szépen megsült, viszont utána láttam, hogy az alja abszolút nem, úgyhogy fejjel lefele megforgattam őket, és visszaraktam még egy pár percre sütni, így már megsültek, úgyhogy jött a következő kicsi adag, mert ugye egyszerre nem fért be, egyébként finom volt, de szerintem többet nem fogok ebben muffin csinálni, és akkor itt mutatom ugye az elkészült leves, én csak ezt úgy hívom, hogy tésztaleves, illetve ugye a sertéspörkölt volt még főtt krumplival, ami nagyon-nagyon finom volt, úgyhogy tálalom is az ebédet. Vivike este tojást evett, ezt éppen tudtam dokumentálni, nekünk pedig még mindig volt pizza, úgyhogy mind a hárman azt tettünk. Másnap reggel pedig gyorsan összedobtam magamnak egy kis tetős szendvicset. Ebéd lencseleves, amit korán elkészítettem, volt még sertéspörkölt, amihez főztem makaróni tésztát, amit összetördeltem, és aztán elmentünk a gyerekekkel itt a közeli erdőbe, mire hazajöttünk, már csak melegíteni kellett, úgyhogy ez volt az aznapi ebédünk, vacsorára pedig én egy összenyomit ettem. Sziasztok, jó reggelt! Hétfő reggel van, a mai reggelim pizzás csiga, airfryerben megpirítva, egy naturjoghurt, ez ilyen kis könnyű, úgyhogy ez a mai reggeli, ebéddel majd jövök vissza. Sziasztok, hajmosós nap, lencseleves, az még maradt tegnapról, főztem ki egy kis tésztát, egy kis maradék pizza paradicsom püré, ami a pizzára volt hétvégén, azt lepirítottam fokhagyma bazsalikom, ma ilyen megúszós második lesz, és tegnapi leves, de jövök vissza az ebédfotókkal. Itt a lencseleves, és akkor én így kiöntöm, hát mindjárt szedek hozzá egy kis lencsét, és akkor jó étvágyat is nekem. El is készült, került rá egy kis recept mozzarella, egy kis bazsalikomlevél dísznek, úgyhogy jó étvágyat van még, úgyhogy ez így elég is lesz mára. Későn jöttünk haza, mert fagyizóban voltunk, vacsorára csináltam egy kis sült csirkecombot rizssel és görög salátával, úgyhogy mindenki ezt evett, a gyerekek nem görög salátát tettek hozzá, hanem savanyúságot, úgyhogy nagyon-nagyon fincsi volt. Hát sziasztok mindenkinek, jó reggelt! Ma április 30-a kedd van, az utolsó nap ebben az epizódban, a reggelin pedig milyen muncsolt aldis sajtkrémes rúd, egy joghurttal. Ma ebédre nem tudom mit főzök, mert nem vettem ki húst, és nincs is kedvem főzni. Előállt a reggeli,
Most annyira nem is vagyok éhes, úgyhogy ebédre majd fogalmam sincs, hogy mi lesz. Az is lehet, hogy elmegyek itthon, az is lehet, hogy nem. Valószínű, hogy nem, mert majd átrakom május 2-ára ezt a mászkálós napot. Holnap május 1, munkaszüneti nap, ami azt jelenti, hogy itthon lesz mindenki, és elvileg ilyenkor főzni szoktam, de elvileg holnap nem leszünk itthon. Ugye tavaly ilyenkor Győrbe voltunk, akkor se kellett főzni, mutatom a reggelit, és majd jövök vissza még 2 étkezéssel. Hát nem tudom, ebben milyen sajt lehet, de ilyen a sajtkrémes ród, úgyhogy ilyen volt, mikor meg is vettem, úgyhogy mindjárt megkóstolom. Hát ez a se íze, se bűze, úgyhogy ezt feltuningolom egy kis szalámiba. Na így. Még jó, hogy Marcinak nem ezt a fajtát raktam, mert képzeljétek, csíp ez a sajtos húd, úgyhogy így már jó lesz. Sziasztok! Visszatértem, voltam vásárolni. A mai ebédem egy tomato instant soup, egy paradicsomleves instant. Nem tudom, hogy ettem-e már ilyet, illetve vettem egy salit, úgyhogy jövök vissza az ebéddel. Szóval paradicsomleves, majdnem azt mondtam, az Aldiból, a Lidlből, raktam bele egy kis bazsalikomlevelet, és meg is kóstolom. Na nézzük is meg! Nagyon-nagyon finom, jó fűszeres, olaszos, imádom, amúgy van még itthon mozzarella, de nem rakok rá. Jó. Nagyon fincsi. Ezek a kis darabok pedig tészták, ettem már én ilyet, most gondolkozom. Szóval a második, Cézár saláta, olaszos stílusú salátatál, hűtőben, igen, össze kell keverni, okés, jó, tegyük. És csirkés, na, hoppá! Csirkehús, pirított kenyérkocka sajt, és akkor itt a sali, van hozzá öntet, és hát amúgy villát nem adtak hozzá. Jó, nincs villa. Semmi gond, veszünk ki egyet. És akkor ezt én most szépen összekeverem. Ez nem teljesen ilyen saláta, amire gondoltam, de jó lesz. Úgyhogy rakok még rá ezt a szószt. Hát nem vagyok az egészséges étkezés híve, de egy ilyen salátát bármikor be tudok nyomni, úgyhogy most is meg fogjuk kóstolni. És igazából, ha nem lakok vele jól, akkor délután szoktam menni egy csokit, sőt, ma még fagyizni is fogok, mert megyünk megint a fagyizóba. Úgyhogy itt nálunk 250 forint egy gömb, úgyhogy tömegben. De jól esik most, azt halljátok. Nagyon finom, szerintem megérte. Vacsi májkrémes kenyér, és én ezzel le is zárom ezt a részt. Remélem tetszett nektek, próbáltam belerakni sok kóstolást. Ha igen, akkor dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra. Találkozunk a következő részben is, amiben lesz 1-2 vendégség is, úgyhogy legyen szép napotok, sziasztok!